A Viva Natura televízió nézői azzal segíthetik működésünket, ha a Viva Natura webáruházból vásárolnak egészségük fenntartásához. www.vivanatura.hu, ahol az egészségpolcairól válogathat. Nagyon szeretettel köszöntünk benneteket, VNTV-t vagy Viva Natura televíziót láttok. Ezenből is Ezotereferet című adásunk, a DNS Istvánnal, Dinóval beszélgetünk. Mint tudjátok, nálunk úgy zajlik az élet, hogy Dino este hullafáradtan megérkezik, reggel kivakarom az ágyból, és elmegyünk szépen futni. Kivakarsz? Hát jó van, jó. Oké, jó. Dino meditáció után találkozunk. Igen. Jó, oké. Közösen találkozunk. Több intimitást nem árulunk el. És az a lényege, hogy ma is egy gyönyörű erdő mellett lakom, annak az egyik felén ott vannak a gyönyörű családi házak, gyönyörű tiszta portával. Új építésű, és a túloldalán az erdő tele van szeméttel. És akkor gyakorlatilag arról kezdtünk el beszélgetni, hogy hála jó Istennek egyre több tudatos ember él a Földön, és ennek ellenére a világ, ahol viszont az a közeg, ahol élnek ezek a tudatos emberek, ugyanez a mocsok jelképű, ami az erdőben volt, és az az ember, aki azt hiszi, hogy a tiszta családi ház környezetét, ha megőrzi, akkor ő már rendben van, de ugyanakkor elviszi 5 méter arrébb a szemetét, kidobja a karácsonyfáját, nem vállal azért se felelősséget, hogy az mi lesz, stb. Mert ezen a vonalon indultunk el, és akkor egy Hamvas Béla idézettel szeretném folytatni, hogy az érzékelés még nem látás. És amikor már az életed folyamán megvilágosodtál bizonyos mértékben is, és nem spirituális egóból mondjuk, hanem tudsz csatornázni, tudsz már tudatszinten élni, létezni. Éberebb vagy. Ugyanakkor, amikor a legnagyobb csoda, kincsed, amit megkapsz a gyerekedet, el kell vinned beoltatni, ugyanakkor tudod tudatosan, hogy egy világszintű népírtás folyik, és ez az oltásokkal együtt jár. Utána be kell raknod egy olyan iskolába a gyerekedet, ahol nem tudatos oktatás van, hanem a gyönyörű kerekből szabályos kockákat próbálnak belőle vágni. Sorozatgyártás, és akkor ugye a tudatos ember egy tudatlan világban mi a fenét tud csinálni, amikor ott igazából halad az egész nagy birkanyá, és bocsánat megint a birka kifejezésért, és akkor ezek a tudatos lények be vannak oda szorítva közéjük, és az utunk, a közös sorsunk tulajdonképpen egy. Hogy tudunk a gyerekeinket is kiemelni ebből a birkasorsból, birkagondolkodásból, hogy egyre több tudatos ember legyen, aki a végén nem dobálja a karácsonyfáját, és nem a saját erdejébe viszi a saját szemetét, és ez most egy nagyon kis példa volt erre az elkezdés, és fel akartam dobni a labdát. Igen, jó feldobtad a labdát. Jó, hát én is szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, és hát ez egy nagyon jó kérdés, hát ezen én is átmentem, ugye pont erről beszélgettünk, mert kérdezted, hogy a fiam hogy van, és beszélgettük az iskolás élményekről. Hát igen, ez egy érdekes, több hétig gondolkodós téma volt nálam is, hogy most menjen iskolába, nem menjen iskolába, mit csináljunk. De aztán, hogy mondtam is neked, hogy nekem apukám lévén ennek a rendszernek egy hű tagja annak idején, ő is nagyon sokáig iskolaigazgató is volt, nagyon komoly pedagógiai háttérrel, végülis attól, hogy meditál, tehát ugye most már tudatosan is azért szépen fejlődget, de ugye ő világította meg azt nekem, hogy ugyanakkor az se jó, hogyha én most itt megteremtek neki egy ideális környezetet, tehát mondjuk a családban. Tehát otthon egy burokba elkezded tudatosan. Igen, és ugye ott tényleg ebben élnek, ezt látják, mert tényleg így élnek. És sok ilyen persze megyünk a városba, meg mindenhol, tehát azért találkoznak a közeggel, de csak nem úgy, mint amikor bekerülsz tényleg egy ilyen szerveződésból, egy egész napig ott vagy más gyerekekkel, tanárnők, egyebek. Vagy az óda már ugye elkezdi ezt, és ő is azt mondta nekem, hogy bár egyetért velem, hogy ő megérti, hogy tényleg miért gondolkoztam el rajta, de akkor meg ő úgy érzi, hogy lehet, hogy az nagyobb trauma lesz később neki, és ugye mert a Szidhárta történet ugye a Buddháról, hogy egy nagy mennyországi jellegű világban élsz, és akkor utána meg kikerülsz a dzsumbulba, és rádöbbensz, hogy nem is ez a valódi valóság, és hát ez is az volt neked, de kívül meg abszolút nem így él a többi ember, és ez később, felnőtt korában esetleg nagyobb meghasonlást, vagy olyan traumát, hogy bármit okozhatna neki, amit most miért adnánk meg neki, hogy majd akkor kellene ezzel szembesülni. Most viszont, ha fokozatosan szépen hozzászokik,
és közben ugye mi biztosítjuk neki azt a helyzetet, hogy ezt fel tudja dolgozni, meg tudjuk beszélni, mert végül szerintem ennél az a legfontosabb, és most azóta én is ezt tapasztaltam meg, hogyha biztosítod azt a nyitott környezetet, ahol valahol meg tudja érteni, hogy bizonyos emberek, vagy a csoportás, vagy a gyerekek, melyik gyerek miért így viselkedik, vagy mit van, vagy hogy van, és akkor ebből össze tudja rakni. Szerintem ez ugyanúgy hozzárul viszont a tudatosulásához, mert végül is előbb-utóbb, tehát a megvilágosodás az nem csak azzal jár, hogy most az ember teljesen elvonul a világtól, elzárkózik, és akkor nem érdekli semmi, hanem épp az, hogy bármilyen közegben, bárhol képes önfenntartóan a világgal, azzal az adott világgal azonosulni, és hogyha az adott világ fejlődése lendítést igényel, akkor ezen akár tud segíteni. Mert mégis ezért jönnek vissza a tanítók, és meg éppen mindenki megtette volna, Jézustól kezdve bárkő szétnézett, fene egye meg ezt az egészet, aztán elmegy valami olyan helyről, magának szépen elvon, azt utána meg ellép innen. De mindegyiknél látjuk, hogy akik felvállalják azt a szerepet, hogy te is mondtad, hogy kivezetni az embereket, vagy legalábbis egy lehetőséget mutatni nekik, hogy oké, most így éltek, de lehetne így is élni, tehát hogy ott legyen nekik legalább a választási lehetőség, tehát hogy mondtad is, hogy az érzékelésből átlépessenek a látásba, de nem vagy ott valamiféle példaként arra, hogy tessék, itt vagyok én is, itt élek köztetek, de nézd meg, hogy élek, és ugyanúgy benne vagyok pedig ebben a millióben, akkor viszont soha nem is lesz nekik ott szerintem egy olyan kontraszt, ami egyáltalán elindíthatná, és hát egy idő után nyilván a fejlődésében csak nem tudja elkerülni, elindulhatna egy ilyen ébredés, és ez visszafelé is igaz, tehát akik meg eleve már ezt követjük, én vagy a gyermekem, hogy akkor tudja adaptálni magát, rugalmasan, ugye, mert ez biztosítod neki azt a nyitottságot ahhoz a közeghez, amiben még most azért élnie kell, mert lehet, hogy úgy látjuk, hogy afelé haladunk, hogy ez a világ egyre jobb lesz majd, de ki tudja, mikor lesz jó, 500 év múlva? Vegyünk vissza apukát példára, aha. Él is még, tehát hogy nagyon tiszteljük, és szeretjük. Igen. Nézzük meg, hogy a fiából azért tudott másképp gondolkodó lenni. Pont ezt mondtam is neked. Akkor is abban az időszakban ő egy opportunista volt olyan szempontból, hogy be kellett állni a rendszerbe, piros nyakkendővel rohangált 30 éves fejébe, ugye? Stb. És ő ott benne az iskolában a gyerekének osztotta az igét, otthon legfeljebb elmondta az igazi történelmet neked. Szóval nagyjából erről beszélünk. Ma sincs másképp. Tehát meddig lehet ezt a Mici néni két életét élni, hogy egyszer tudatosan tudod, mi a dolog, akkor bemész az ANTS-be, igen, például, megkapod azt a 600-700 ezer forint fizetést, és tudod, hogyha nem te oltatod a népet, vagy bárkit, a gyerekeket, akkor megcsinálj helyette más. Már is feloldoztad magad, hogy miért is a rendszer... Találtál indokot, de ugyanakkor a gyerekedet otthon azért elmondod, hogy de Pistika, azért nem ez az igazság, azért vasalt ki az úttörőnyökkened, de hagyd a francba. Bemegy az óvodába, akkor már a G.I. Joe-ról beszélnek, tehát a média tudatos mérgezése a másik fele, ami most már sokkal... Annak idején ez az őskommunista dumával leoltották az embereket, de mindenkinek volt mit kajálnia, pont. Ma azért minden csatornán keresztül a mentális rabszolgákat képezik, úgyhogy a rezgésszintet lenyomják oda, ahova kell. Hát meg a félelem. Meg a félelem. De mondjuk ez azért van, mert a félelemben élő embert lehet a legkönnyebben irányítani. Manipulálni. Így, meg irányítani. Mert a félelem az egyik legerősebb ösztön az evolúcióból. Most ebben az irányban nem megyünk el, így hanem abban, hogy tudnál úgy létezni, hogy már tudod, hogy miről szól a világ, látod ezt a zseniális kis kölyködet, akit mégis megengedett, hogy abban a rendszerbe belemenjen, feloldozod magadat, hogy így lesz azért túlélő, de ugyanakkor valamilyen módon Jézus nem volt megalkuvó, tehát hogy semmiben, most ha már az ő példát hoztad, vagy Buddha nem volt megalkuvó, semmiben. Tehát valamilyen módon azért a tudatos embereknek most már ki kéne állniuk azért, hát ami van, még hogyha segbe rúgja őket az életet. Ez abban nyilvánul meg, hogy nyilván azért, hogyha látom, hogy valamilyen dolognál, akár mondjuk a fiam esetében bár még ilyen dolgom nem volt, meg remélem nem is lesz, de tegyük fel mondjuk olyan eseményt látok, hogy azt látom, hogy érdemes akkor bemennem és a tanárnővel beszéljek, akkor nyilván be fogok menni és beszélek. Tehát, hogy nem állok be úgy a sorba, hogy mint mondjuk még bármelyik régebb időben a szülők, vagy egyebek, hogy jaj, hát ez a tanárnő csak jobban tudja, jaj, hát nem fogok szólni, vagy egyebek. Nem, hogyha a fiam elmondja, mert a gyerek még nagyon nyílt, őszinte elmondja, hogy hát ő neki ezt mondták, hogy ezt csinált, vagy azt csinált, és azt én érzem, hogy na, de azért ez itt egy határ,
akkor bemennék, és akkor leülnék szépen a tanítónénivel, és akkor megbeszélném, hogy kedves tanítónéni, fiam ezt mondta, szeretném öntől is hallani, nyilván a gyerek is torzíthat egy kicsit, beszéljük meg, és hogyha kiderül, tényleg ez volt, akkor leülök vele. Például így volt a vegával. Na, például a vegával, ez tök jó. Ugye van a miénk vegetáriánusok. És hát ugye ez mindenkinek ott hirtelen, hogy beteg a gyerek, vagy mi van, és akkor úgy bepróbálkoztak, tudod. Tehát, hogy az óvónénik is, hogy esetleg, hogy hát azért mégiscsak kívánja a húst, vagy egyebek. Tehát nem az, hogy most direktbe, csak hogy ott volt a többiektől, és megkérdezték. De semmi szándékosság nem volt benne, csak mint egy óvónő. És az én gyerekem meg egyből elmondta otthon, hogy hát ott óvónéni engem megkínálta hússal, és akkor még nem nagyon ettek ilyesmit, tudom. Ugye mama néha próbálta, de vele meg volt beszélve, hogy ha azt mondja, hogy nem, akkor nem erőltetjük. Most a nagymamáról beszélünk. Most a nagymamára előtt az óvónénikről beszéltünk. És amikor ezt így elmondta, akkor bementünk másnap, mikor vittük a gyerekeket, és akkor kérdeztük az óvónénit, és akkor mondtuk, hogy Pistike ezt mesélte, és akkor most ez mégis hogy van. És akkor mondták, hogy jó, hát csak ott voltak a többiek, és látta, hogy Pistike is ott nézegette, és megkérdezte, hogy meg szeretnéd kóstolni, és mondtuk neki, hogy ez így rendben is van, de ezt inkább ne, ezt bízza már majd ránk. Jó, tehát, hogy ezt majd mi otthon megbeszéljük vele, meg hogy kér, akkor elrendezzük, és egyébként nagyon köszönjük, meg hát persze ön csak a munkát végezte, de ha egyszer azt kértük, hogy vegetáriánus kaját szeretnénk a gyereknek, akkor tartsuk már meg jó azt. Most nagyon szenya leszek, úgy lesz a vegetáriánus leves Pistikének az óvodába, hogy a gulyáslevesből kihalásszák a mócsingokat, pont. Ez elképzelhető, de azt nem is eszi meg az én gyerekem. Az én gyerekem mindig úgy kezd a kaját, ha már itt tartunk, hogy mindent megszagol. Aha, energetikailag megnézzük. Megszagolja, nagyon érdekes, megszagolja, és azon alá is teszi. Tehát ez is látja, hogy már ez is mutatja, hogy abba élt, tehát, hogy működnek már most. Tehát ki tudtak fejlődni, nem szóltunk neki, hogy mit csinálsz, hogy ne szagolgasd meg, még nekem még annak idején, hogy mondta. Elmondom az egy nagy kérdésemet. Ugye azt vagy tudjátok, vagy nem, én 2 almot nevelgetek, az első feleségemtől született 3 gyerekem, és annak idején azért én még ilyen harcos típus voltak még politikai ellenfeleim is, akiknek nem pedagógusok voltak, ezek a pedagógusok voltak az én gyerekeimnek a nevelői. Tehát azért azok kaptak hideget, meleget, de azt látom, hogy ma a világban az mellett, hogy otthonról azért megkapták azt a gondolkodásmódot, amit képviseltem én is, az édesanyjuk is, de elpusztíthatatlanul. A második alomból, amikor megszületett a féltett 4. gyermekem, akkor figyeltem, hogy spirituális óvónénie legyen, spirituális tanítónénie legyen. Tehát, hogy már abba a védő közegbe tettem bele, na most mi lesz ezzel a gyerekemmel, amikor egyszer kijárja majd a főiskolát, és ki kell lépnie majd, és föl kell menni a sárga buszra, vagy be kell menni egy pohár vízért valahova. Tudod, szóval... Ott vannak a kiszuperált androidok. Ott vannak a ogrék, akikkel gyönyörű kommunikációt kell. Igen, hogy nézze a Úristen, hogy az első csapat azért tudja meg a kovásokat, beilleszkedett a rendszerbe, de ott van már a szíve mélyén a változásra való igény. De amikor el kell menni munkahelyet váltani, mint egy ügyvédnek például, vagy bármire, akkor ő is olyan helyre fog elmenni, ahol nem biztos, hogy a lelkének megfelelő munkát kapja, viszont legjobban fizetik. Ugye ma tudatosan élünk, tudatos neveljük a gyermekénket, de az én kisfiam az bankba dolgozik 600 000-ért. Tudod? Tehát ő büszke rá, közben otthon meg a sárga csekk, meg a szomszédnál látja, hogy a bankoknál lévő alkalmazottak azért megcsinálják azt a dolgot, amit egyébként a lelkének nem működne, és akkor vissza a pofozógéphez. Tudatos emberként milyen jó magatartás? Megtanítod erre a hazug világra gyerekedet, hogy túlélő legyen, vagy egyszerűen már fogod, kiteszed az arcod, és tűzzel, vassal írtod ezt a környezetet. Ugye amikor én ide meghívok ANTS, valamiért, bocsánat, elnézést, hogy ANTS-szel lovagolok, ez az oltás nálunk kardinális téma. Ma kaptam egy levelet Csehországból, egy régi kedves nézőnktől, ott szülte meg a gyerekét, és a gyerek orvos már tudatilag olyan fejlett, megnézte, hogy mit ad be a gyerekének, és nem adja be. Ott nem rúgják ki az orvosi kamarából. Ma nálunk, ahol tudatosan valamilyen koncepció szerint oltják a gyerekeket, ezért ma kirúgnak egy gyerekorvos. Tőlem kérdezik mindig, hogy tudok-e valami címet, ahol bepecsételik, de nem oltják. Tehát megint ez egyik oldal ott van a hazugság. Én nem akarok már hazugságot, én azt akarom, hogy ez legálisan az oltás választható legyen. Mi a fenét tud csinálni egy tudatos ember itt a tudatlanok világába? Hát ebben az esetben én is azt mondanám, hogy nyilván ami egyértelmű és tehát helyet kíván, akkor én is ki is állok mellette. Tehát és akkor nagyon. De lehet, hogy Pistike szív akkor az óvodába. Ki kell állni. Hát ezen én is átmentem. Aha. Tehát ezen már én átmentem. Tehát ilyen értelemben én már a saját szüleim révén ezen rég átmentem. Tehát az én fiamnak ezt már készcsomagként tudom odaadni, mert én ezen mentem át, hogyha az én apukámnak valamelyik kollagenőjével akkoriban baja volt, akkor biztos, hogy azon a héten csak én feleltem. Például.
vagy bármilyen kérdés volt. Tehát azért mondom, hogy én ezt végigéltem, és csak itt ülök. Ugye, és ebben van valami azért, most megint apukám bölcsességehez oda menjek, hogy fiam, te is végigmentél ezzel, és nézd meg, ugye te is itt vagy. Az más kérdés, hogy nyilván lehet, hogy hamarabb ide juthattam volna, hogyha ha nem kellett azokon a szikla dolgokon kikerülgetni a sziklás akadályokat, de mivel most a világ csak ilyen, ezért nyilván valamilyen szinten csak bele kell engedjük magunkat is, meg a gyerekeket is, ha már ezt vállaltuk, mert nyilván könnyebb. Én meg azt mondom, hogy szerintem, én részemről azt mondom, hogy az sokkal könnyebb választani, hogy elmenekülök, mint az, hogy akkor itt vagyok, és akkor megpróbálok valamilyen szinten együttműködve, de ahol úgy érzem, hogy a határt ki kell jelöljem, ott a határt nagyon drasztikusan kijelölöm, és akár abban azt úgy képviselem, hogy ezzel is az embereket tudatosítsam. Viszont a többiben pedig egy képlékeny mozgással, mert valahol ezzel járunk hozzá előbb-utóbb a társadalom átalakulásához is. Tehát én részemről az inkább nagyobb gyengeség, mint az, hogy azt mondom, hogy én már milyen tudatos vagyok, és elmenekülik, mint az, hogy tudatos vagyok, és azt mondom, hogy bevállalom ezt, de tudatosan tartom ott az olyan határaimat, ahol vagy nem engedek be dolgokat, vagy beengedek dolgokat. Persze ez nem azt jelenti, hogy nem engedem be dolgokat, hogy akkor elzártam magam, nem vagyok nyitott. Nyitott vagyok, csak tudom, hogy ez az, amit viszont én most köszönöm, nem kérek, mert nekem már megvan egy olyan millió, amiben ennek nincs helye. Abban az értem, hogy már ez nekem nem kell. És akkor ilyen értelemben tudom azt mondani, hogy ha az oltás olyan, akkor ha van rá lehetőségem, akkor nem oltatom be. De most az én esetemben például engem ez se zavar, hogyha beoltsák, mert szerencsére olyan tudások, meg olyan dolgoknak a birtokában vagyok, amikkel ezeket felül lehet lépni, át lehet lépni. És akkor ennyi. És akkor ennyi. Tehát ahol látom, hogy most per pillanat nagyobb háborút indítanék el azzal, hogy most elkezdek ellenkezni, vagy egyebek, érted? Azt inkább meghagyom a jakapista forradalmáraknak, de ettől félre maximálisan melletted állok. Csak ehhez én olyan szinten nem. Mögöttem már jársz, aztán onnan jogot te jóságbe lehet rúgni. Igen. Nagyon durva kérdésem ez. Mert várjál, mert egy pillanatra, mert érted, tehát olyan mértékig ebben én nem mélyedtem el, akár még tudományosan se, hogy meg tudjam írteni, hogy tényleg ez hogy van. Ismerek szakembereket, akik ebben ott vannak, és tudom, hogy amit elmondtál, abban van igazságtartalom, de nem tartom magam annyira kompetensnek, hogy egy olyan nagy forradalmi hangként ki tudjak állni. Viszont azt én is látom, hogy tényleg ezeknek milyen hatásai lehetnek, viszont ezt én meg tudom úgy oldani, hogy ez engemet és az én környezetemet nem fogja soha zavarni. Következő van. És bárkinek ezt most nagyot fogunk ugrani. Ugye azt is már beszélgettük többször, hogy itt több civilizáció debutált ebben a földi létezésben. Lefutott egy-két kör. Lefutott egy-két kör. És a kérdés majd az lesz, hogy szerinted miért mindig ugyanaz a vége. Ugorjunk vissza 2000-re pár száz évvel, amikor módja lett volna a tömegnek Jézust a keresztfára nem küldeni, hanem Barabást helyette, és zseniális módon Kajafás tökéletesen föl tudta a tömeget, át tudta hangolni, még azokat is, akiknek Jézus segített felállni, ott voltak a tömegben, lehet, hogy nem kiabálták, hogy Jézust halálra, de ugyanaz a szituáció, amiről most beszélünk, nagyba. Érted? Tehát ma Jézus itt lenne, aki ennyit segített az embereknek, most igazából ő valóban, ha Buthához nézzük, akkor Jézus inkább forradalmár volt, mint Butha, aki viszont a meditáción keresztül, csenden keresztül csinálta, Jézus kiállt magáért. Tehát ő egy ilyen, igazából egy forradalmár típus volt, aki egy olyan hangos, tudatos volt a tudatlanság világába, aki kiállt az emberekért először, utána az embereknek kellett volna egy ilyen picit kiállni Jézusért, mellette. Nem azért, hogy csak annyi, hogy akkor a gyilkos Barabást szegeljék ki a keresztfára. De még ennyi se volt, mert a média, a tömeg, az iskola, az ANTS, a jóisten tudja, az akkori reklám, az akkori agymosás, tehát simán megoldotta, hogy Jézus jusson a keresztfára. És akkor ez most egy nagyon nagy üzenet, hogy az emberiséget miért kellett mindig a színpadon lelökni, mert soha nem jött rá, hogy a tudatosság, az éberség, az ő igazi önvalója, és nem a birkalét, amikor igenis belemegyek abba, hogy dolgokat megcsinálják. De ugyanakkor ezt a kérdést vissza is lehetne folytani, most ha belegondolsz, hogy Jézusnak minden eszközrendszere megvolt arra, hogy ezt úgy, ahogy van, elsöpörje. Tehát érted? Tehát ő egy akkora tudás birtokában volt, tehát Isten tudatban létezett, tehát őnek ez semmiben nem kezdett volna. Az, aki oda megy és egy érintésre feltámasztok el egy holtembert, vagy meggyógyít bárkit, most gondolt, hogy egy ilyen embernek jelentett volna bármit, és az, hogy onnan föláll,
és elsétál. Ez egy a keresztfáról leszáll, és elsétál. Tükör volt. Hát ez az, tehát valahol azért látjuk, hogy a tudatosság ezzel is jár, hogy ő el tudta fogadni ugyanakkor ezt is, hogy ez a világ most ilyen, ebben ő megtette azt, amit lehet, bizonyos számú embert felébresztett, az már elültette a magot, mert azért látjuk, hogy ez hova nőtte ki magát ez a fa, és ezzel ő végül is valamilyen szinten azt a programot, azt a feladatot véghez vitte, és amikor tudta, hogy most itt be kell fejeznie, akkor viszont teljesen el tudta engedni, és nem csinált azt, hogy már pedig hát hogy tehettek vele ilyet? De Jézus nem volt csalódott a kereszténység. Azért mondom, így mert van. Ő látta, tessék, ilyen az ember, nézzétek meg, ilyenek vagytok. És valójában ez a tükör, tehát ez is ugyanúgy egy tanítónak része 2500 éve ezt a maszlagot is esszük. Hát figyelj. Jézus feláldozta magát, értünk. Most azt mondhatjuk, hogy valószínűleg egy ilyen idő, vagy egy ilyen természeti törvés, struktúra van még jelen a világban, aminél ennek tudatában kell a dolgainkat csinálni, és amikor ki lehet, álljunk ki, amikor meg csendbe kell lenni, tudjunk csendbe lenni. És én inkább ezt mondom, hogy ez is a tudatosság kérdés, hogy mikor szóljál, mikor legyél csendbe, és akkor ezzel teljes mértékig melléd, mögéd mindenhova állok, hogy így van, kellnek hangok, akik megszólaltatják azokat is, és most már legyen ez, hogy a háttérben van, és nem tudunk róla, és kell az is, amikor meg tudjuk azt, hogy mikor legyünk csendbe, mert ezzel tudjuk azt biztosítani, hogy legalább azt a sarjadó kis magot ne tapossák el, azok a még vágtázó csordák, akik egyébként még eltaposhatnák, mert akkor meg nem lesz soha fa. És valójában a mi feladatunk, tudatos létezőknek, valahol ez is, hogy egyszer látjuk a magot és öntözzük, és ezt védelmezzük is azt a magot, hogy még a nagy árnyak, meg egyebek nehogy be tudják megint borítani, mert még tudjuk, hogy azért még vannak itt elég nagy árnyak, és azoknak is még ideje lesz, amíg ezek kitisztulnak. De ha nem vigyázunk rá, akkor meg soha nem is lesz sarj, soha nem lesz rügy, soha nem lesz fa, soha nem lesz semmi. Ugye most megint a tékozló fiú eset jutott eszembe, és megint az ANTS-szel lovagoljunk, hogy ő, amikor baráti társaságban vagyunk, akkor szívja magába a spirituális tanokat, és akkor én hájolja maga, ha én is ez vagyok. De amikor a cselekedésre kerül a sor, akkor valahogy ezt elfelejti. Lehet, hogy otthon már a gyerekét ennek értelmében neveli, valószínűleg a gyerekét nem oltatja be, vagy kivezetteti vele a nehéz szíven, stb. De ez a Mici néni két élete, hogy én már tudatos vagyok, de még megteszem, mert ha nem én teszem meg, megteszi értem más, mert ez volt, amit Krisztus jutatta a keresztfára, és ez az, ami most itt kulminál ebben az időszakban, hogyha az emberek tudatos rétegeinek milliói, 100 millió földön nem állnak ki magukért, akkor ugyanúgy a birkacsordát behajtják a vágóhídra. Hát és ebben a pillanatban pont ez zajlik, hogy hűítik őt autódíja, ő Isten tudja milyen díjakkal, közben nem veszik észre, hogy a háttérhatalomnak milyen őrült célja van, hogy mit akarnak velük megtenni megint. Hát nézd, én maximálisan egyet tudok érteni, és hát nyilván azért ülök én is itt, meg azért hallatom én is a hangomat. Itt meleg van, és jó a kaja az ült, nem? Ja, kíváncsi, vendégül lát. Nem, tehát én is hallatom a hangomat. Nekem is volt ilyen időszakom, tehát szerintem ezen mindenki átmegy. Nekem is volt ilyen forradalmár időszakom. Nekem nem múlik el. Hát, de ez az, neked ez a feladatod, látod? Tehát te megtaláltad ugyanúgy az életed, mondhatnánk így életfeladatát, és azt csinálod, én is most az életfeladatomat végzem, és ebből megvannak ezek a temperamentumok. Én nem mondom azt, hogy amikor látom, hogy meg kell szólalni és kiabálni kell, akkor azt én nem teszem meg. Elég komolyan azért oda szólok én is, és szerintem ez így van rendjén. Csak az embernek, ugye ennek is ki kell fejlődnie, hogy tudja, hogy mikor, milyen időben, hogyan, merre. Ez is a tudatosság része. Tehát nem csak, hogy öntöm a tömegre azt is. Csak úgy, nem tippem. Az biztos, nem is árnyalatkozott ez a kérdés. Amikor 5 évet csináljuk ezt lassan, pont tegnap beszéltük, hogy 2006-ban ismerkedtünk meg, igaz? Jövőre lesz 10 éve, az se volt véletlen, hogy nekem el kellett mennem valami angol nyelven kellett eladást tanulnom akkor. Én meg azt tudtam, hogy kerültem oda. Azt tudom, hogy kerültél, de lényeg az, hogy találkoztunk, és azért ez a gondolatisága azért onnantól már így, és rengeteg ilyen segítőtársat kaptam, és aki nem akart segíteni, az elment mellőlünk. De amikor elindulunk, és látjuk, hogy az országban folyamatosan másképp gondolkodók klubjai alakulnak, ahol azért, nem 10-20 ember jön már össze, hanem tömegek. Egy idő múlva ennek a kritikus tömegnek létre kell jönnie, ami az egész környezetében nem hagyja, hogy azok úgy történjenek, ahogy most történnek. Mert csak mindig mondom neki, figyelj ide, nem fizeted be ezt a hülye útdíjat,
akkor egyedül vagy elvisznek. Ha 100 000 nem fizetjük be, nem tudnak semmit csinálni, mert a rendszer mindig az egyén tehetetlenségére épül. Így van. És hogyha abban a pillanatban, hogyha a tudatlanság világában is képesek összefogni, igenis képesek egy almacsütkával megakasztani az egész rendszer torkát. Csak itt megint az egyfajta kis hitbéli gyengeség, meg belső gyengeség van, hogy tehát az emberek ezt úgymond nem tudják, most azt tudom csak mondani, elképzelni, hogy ez tényleg megtehető. Tehát hogy beszéltünk tudatosságról? Annyi évtizeden meg évszázada vannak már belepréselve ebbe az egészbe, hogy nem is tudják azt elképzelni, hogy egy ilyen rendszerben ez megtehető, hogy én csak fogom és felállok, vagy azt mondom, hogy nem fizetem be ezt, vagy nem csinálom azt. Dino, 7 civilizáció ment rá a nyalogatom a sebeim tudom, már meg kell tenni, hát ez a forradalom. Ez is egy opció. Én nem vagyok ellene, hogy legyen forradalom. Hát inkább ez, mint megint megyünk a levesbe, nem? Úgyhogy, de ugyanakkor azt is tudom, hogy most már azt is tudom, hogy a csendnek az a hihetetlen ereje és az abból jövő szervezőerő azon keresztül úgy ezeket el lehet indítani. Én azt mondom, hogy a kettőt együtt kell szépen együttesen alkalmazni. A csend és a csendnek az intenzitása, és amikor kell, akkor meg a tettek, a nagyon komoly, akár csapás vonalak, csak akkor viszont intelligensen, mint egy sebészi beavatkozás. Buddha a csend forradalmára volt, ez egy nagyon jó gondolat egyébként, és ugye az is nagy gondolat, amit mondtál, hogy Jézusnak meg lett volna a lehetősége, hogyha bármikor, közben, mindent látott. Mindent látott, és minden képessége meg volt Isten fiának, bármit megtehetett volna, de nem ez volt a célja neki. Az a célja, hogy Isten összes többi gyermeke emelkedjen, és érezze meg azt az példát kell mutatni, és példát kell ebbe is mutatnia. Tehát azért mondom, tehát ez is mutatja, hogy ez a példa. De mindig feloldozod őket, tehát ott van az anakronizmus közöttünk, hogy azért te mindig kicsit nyalogatod őket, hogy majd hát általában ugye a csend, majd ez lesz, majd az lesz. Hát azért, mert tudom ennek az erejét, és tudom, hogy tényleg ez ugyanazt el tudja végezni, és esetleg meg tudjuk az embereket menteni néhány olyan szenvedéstől, amit persze, ha kell, megélhetünk, de nincs rá szükség. Tehát nincs erre szükség. Nincs erre mindig szükség, hogy forradalom legyen, meg annak olyan kimenetelei, ami aztán már ugyanúgy bennünket is érinthet, bennünket is olyan, hogy megpüfölhetnek, tehát most ezzel ennyi érted, de miért? Tehát miért ismételni még ugyanakkor a tisztulást ilyen formán? De én nem küldenék senkit az utcára. Én passzív rezisztenciáról beszélek. Oké, hát ez kérdés, hogy készen áll rá köszönöm az szépen, emberiség. Itt van az óriási lehetőség, itt van VNTV-nek van 50 000 nézője. Csak 50 000 ember. Ha ezek egyszerre egy nap nem fizetik be a sárga csekket, ennek a rendszernek vége van. És itt jön én is a csendből forrásozom az erőmet, mert a hangosságból nem lehet elfárad az ember. Csak elviszi. Én ezt köszönöm neked, mert tőled kaptam ezt a csendből fakadó erőt, illetve követtem ezt. Én meg köszönöm, én meg amit tőled kaptam. Úgyhogy... Hogy én nem forradalmat akarok itt. Azok elbuknak, akik itt hangoskodnak. Hát ennek láttuk hogy az egész történelem, az mindig példája, hogy az, hogy hidd el, hogyha te nem teszed meg, én sem teszem meg. És ugye a szilárd alap az is a csendben van, már pedig, hogyha egy újfajta most világ, vagy bármibe akarunk átmenni, akkor az alapja annak is csak megint az a csend, az a szilárd valami lehet, mert különben ugyanolyan képlékeny lesz bármilyen vihar utána. Na, Dinót fog idézni most, hogy a rend kialakulás előtt mindig folyamatosan egy óriási nagy káosznak kell, tehát fel kell borulni annak a rendszernek, amiben éppen vagyunk, az a kaotikus, amit mi káosznak látunk, de abban nagyon nagy rend van. Azt mondom, önmagában abban van a születésnek. Óriási rend, pont ez az, hogy ezt nem tudjuk most feldolgozni, mert matematikailag olyan finom precizitást igényel, hogy egyszerűen a matematikánk túl durva, azért nevezik káosznak. Mert olyan, mint amikor egy sejt elkezd osztódni, és akkor ugyanúgy káosz lesz a határfelületeken, igaz, mert az osztódáshoz az kell. Igen, igazából az végtelen rend és végtelen hangolási képesség. Az. És amikor ez az osztódás megkezdődik, akkor alakul ki ez a finom hangulat. Meg ki is fejezi a rendet. Így van, és utána kell a rendnek visszajönnie, és lehet, hogy most ez az osztódási fázis sem. Így van, és érhettem be, tehát ez is egy fontos szerep, hogy hangként irányt tudjál mutatni, hogy tényleg utána merre tudjanak ezek az energiák, erők az emberek formájában majd áramolni. Tehát egyértelmű, de ugyanakkor kell lenni az a stabilitás, az a csend is, amelynek az egésznek egy olyan biztos alapot ad, hogy tényleg egy olyan ház épül fel, amit utána tornádó biztos, mert most mit érünk vele, hogy utána meg elsodorja valami más. Most ez a hang, ami után irányítja, ugye először ez itt most az én meg a te hangom, vagy te meg a te hangom, és utána a kedves nézőnek a saját hangja az, ami a saját környezetében megjelenik, és ez a hangrezgés alakítja át a környezetét. Tehát mi erre zsírozunk, hogyha lehet így fogalmazni, hogy ez a fajta gondolkodásmód, ez a rezgés típus kerül át az emberek körébe. Dino, én azt hiszem, ezt kitárgyaltuk, ezt a részét körbejártuk,
Kedves nézőknek megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Tudom, hogy volt egy-két gondolat, ami megint most hullámokat fog vetni a saját életetekben. Szívbe markol. Higgyétek el, hogy nem csak Dino a csend forradalmára, jó magam is azt hallom, mert ugye azt valljuk, hogy fényből a fény felől, mert sose leszek hajlandó háborúskodni, mindig a megoldás irányába menjünk el. Neked egyre mások a megoldási zónái, mint az enyémek. Én meg ugyanúgy védem a kis fiastyú kölykeimet, mint ahogy te véded a sajátodat, tehát ebben nem tudtunk emelkedni, de azért vannak előttünk példák, akik rajtunk mutatták már, hogy mit lehet csinálni. Persze, és szerintem nyilván én is, amit csak lehet, úgy fogom csinálni. De most még hangolódnunk kell a lehetőségek terében. Nem tudunk elbújni, vagy olyat csinálni, amit meg is beszéltünk. Kedves nézőm, megköszönöm megtisztelő figyelmedet, VNTV-t láttál. Korábbi adásainkat a www.vntv.hu vagy a YouTube megosztó csatornáin láthatjátok. Viszontlátásra! Viszontlátásra, és köszönöm!